A háromnapos fesztivál zárónapján a hagyományokhoz híven szüreti felvonulást tartottak. Pécsen a Kossuth téről indult a menet zenével, énekszóval, fúvosokkal az élen, majd ezt a résztvevő kórusok, táncosok követték a város főteréig. A szereplők a Széchenyi téren a színpadon folytatták az ünneplést, de már a gála műsorral. Az idei Európai Bordal Fesztivál alkalmával a fellépő kórusok és együttesek a hagyományokhoz híven végigjárták és koncertezték a villánysiklósiború településeit Baranya megyében. A rendezvény sorozatot évek óta ez az egyesület támogatja, kiváló az együttműködés közöttük. Az Európai Bordal Fesztivál egy kiemelt eseménye a villánysiklósi borúta egyesületnek. Nagyon nagy hangsúlyt fektetünk rá évről évre a megrendezésére. Én azt gondolom, hogy ez egy olyan rendezvény, ami mentén a borutunk is szerveződik tulajdonképpen. A fesztivál nem csak a borról és nem csak a bordalokról szól, hanem szól az új találkozásokról, az együttműködésről és arról, hogy közösen együtt többre és jobb dolgokra vagyunk képesek. Fellépett a budapesti Vásárhelyi Zoltán férfikar is. A gálát táncosok is színesítették, fellépett a Misina Néptánc Együttes és Táncszínház a tőlük megszokott színvonalas produkcióval. A repertoárban mindig tartogatunk olyan koreográfiákat, amelyik azért úgy kötődnek a magyarság borfogyasztási kultúrájához. Az előző években inkább fókuszáltunk erre. Most, mivel nem olyan rég készült el az új műsorunk, Szeretett fa címmel, ezért most nem annyira az volt az első gondolat, hogy most mindenképpen boros dalokra készült koreográfiákat hozzunk ide, hanem az új műsorunkból hoztunk ide 4 darabot a csikókkal, a felnőtt együttessel, a juniorosokkal, illetve a senior csapattal. Mivel volt már 3 világfesztivál is, ezért most a 29. évüknél tartanak, vagyis ennyi fesztiválnak volt házigazdája eddig a Bartók Béla férfikar, melyben fontos szervezői szerepet kapott a Pécsi Férfikar Alapítvány. A fesztivál első napja az a villányi siklósi régió. Villánykövesden volt a megnyitónk, melyet követően elmentünk Villányba. Diófestéren tartottunk egy koncertet, és utána pedig pince koncerteket tartottunk Villányban, meg a környező településeken, valamint a mai napon Nagy-Tótfaluban, Újpetrén, Siklóson és Villányban voltak koncertjeink. A 2 pandémiás év alatt maguknak szerveztek bordal ünnepet, de az nem volt nemzetközi. Idén már 2 külföldi kórus is érkezett a fesztiválra, Ausztriából és Olaszországból, mondta Lakner Tamás művészeti vezető. Most sikerült végre nemzetközi vételni, de most nem volt egyszerű még.
de már jövőre tudom, hogy nagyon sokan akarnak jönni, úgyhogy a következő év, ha lesz hozzá anyagi támogatás, akkor a dolog nyilván működni fog. Most összejött a dolog, és hát nyilván a pénteki nap a villány, tegnap volt a Kodály Központban egy fantasztikus gála, nyugodtan mondtam, hogy fantasztikus gála, pannonfilharmonikusokkal, Horváth István, Kiszta Kinga, zseniális operaénekesek, Bognár Szabolcs, Erdély Dániel vezényelte a pannonfilharmonikusokat, és hát összkarak énekeltek. Szóval tegnap nagyon rangos koncert volt, és tártház előtt voltunk, ami fantasztikus. És most meg itt vagyunk, és itt mutatom, hogy itt is tártház van, tehát hogy nagyon-nagyon sokan vannak. Persze annak is köszönhető, hogy jó idő van, remélem marad az idő is kitart még. Jövőre lesz a 30 éves évforduló, most azonban a 26. Európai Bordal Fesztivál gála rendezvényénél tart a fesztivál. A háromnapos programsorozat sikerrel zárult, még az időjárás is kegyes volt, kitartott estig, valamennyi kórus szereplő előadta produkcióját.